Gazdálkodási és menedzsment, óvodapedagógus, tanító alapszakok. Évek óta ezek a legnépszerűbb képzések a Nyíregyházi Egyetemre jelentkező diákok körében. A választék évről évre nagyobb, ha csak a tanárképzést nézzük. Már 52 szakpára lehet jelentkezni nappali és levelező tagozaton. 2020. szeptemberében pedig teljesen új szakokkal is bővül a képzési portfólió. Egy általános iskolai tanári szak a technika, életvitel és gyakorlat tanár szakra jelentkezhetnek a hallgatók, és ezen kívül sikerült akkreditáltatni, tehát sikerül majd beindítani a képzést a 3 mesterképzésen, tanári mesterképzésen, ami azt jelenti, hogy középiskolai tanári diplomát kapnak a jelentkezők. Ez a 3, ez a magyar, a testnevelés és a matematika, illetve ezek szakpárban választhatók már a következő fél évtől. Régi új szakok is indulnak majd szeptembertől. Korábban már indítottak anglisztika, informatikus könyvtáros és pedagógia alapszakot a Nyíregyházi Egyetemen, de szüneteltették az elmúlt időszakban, szeptembertől azonban újra elérhetőek lesznek ezek a képzések is. A következő tanév meghatározó lesz az intézmény életében, közölte Minya Károly. Mérföldkőnek tekinthetjük az egyetem életében a következő tanévet, ugyanis a nemzetközi esítés jegyében egyrészt angol nyelvű képzésekre lehet jelentkezni, mind a magyarországi hallgatóknak, mind a külföldi hallgatóknak. Mi természetesen mindkettőjükre számítunk, de feltételezzük, hogy a külföldiek lesznek többen, bízunk benne. Ez a gépészmérnöki, a mezőgazdasági mérnöki, a zenekultúra, valamint a biológus alapszakon lehetséges a következő tanévtől, valamint a légiközlekedési hajózó szakmérnöki szakirányú továbbképzésen is. A következő években pedig még legalább 6-8 szakon szeretnénk tovább ezt bővíteni, 6-8 szakkal szeretnénk ezt tovább bővíteni, azok majd későbbiekben indulnak. Egy nyertes pályázatnak köszönhetően az Egyetem Stipendium Hungaricum nyertes ösztöndíjas hallgatókat is fogadhat. 15-15 főnek a magyar, mint idegen nyelvet oktatják majd 2,5 éven át. A középiskolások számtalan intézmény közül választhatnak. Az oktatási rektor helyettes úgy véli, akik Nyíregyházára jelentkeznek, jó döntést hoznak. Ha valaki még nem járt nálunk, az feltétlenül jöjjön el, és nézze meg, hogy milyen csodálatos környezetben, és milyen nagyszerű infrastruktúrával rendelkező egyetem a Nyíregyházi Egyetem. Mondhatnám, hogy az országban nagyon kevés ilyen van. Ez természetesen csak a forma, ez kevés lenne. A tartalomban hadd mondjam el azt, hogy akik hozzánk jelentkeznek, azok nem vesznek el a képzés sűrűjében, hanem figyelünk rájuk. Ha problémájuk adódik, például valamilyen tananyag elsajátításával, mert nem tudtak órára menni, és fénymásolják a társaiknak a jegyzetét, amiből sokkal nehezebb tanulni. Tehát ha valamit nem értenek, akkor fogadóórákra mehetnek a kollégákhoz. Jelenleg 3600 körüli az aktív hallgatói, és 3400 a passzív hallgatói létszám a Nyíregyházi Egyetemen. A diákok február 15-ig dönthetnek arról, hogy melyik felsőoktatási intézményben szeretnék megkezdeni vagy folytatni tanulmányaikat 2020. szeptemberétől.